Noha kormány szinten ezt nem erősítették meg, a labdarúgó szövetség elnökének szavai szerint június 13-án újraindulhat a labdarúgó első liga, elsejétől pedig már közös edzések is végezhetők, illetve barátságos mérkőzéseket is rendezhetnek. A Sepsi OSK-nál türelmetlenül várják a hivatalos értesítést is. A tervezett június 1-i lazítás után a sepsi-szentgyörgyi pirosfehéreknek 2 hét áll a rendelkezésükre, hogy közösen edzenek és felkészülési mérkőzéseket játszanak. A tétmérkőzések előtt 2 edzőmeccset is tervbe vettek, mindkettőt az FK Csíkszereda ellen. Hadnagy Attila ügyvezető igazgató elmondta, a feszített tempó miatt nagy lesz a sérülés veszély, és minden bizonnyal a csapatok nem fognak látványos futballt játszani az újrakezdés után. Közben a külvilágtól elszigetelten edzőtáborozó keret tagjain elvégzett 2. koronavírus teszt is negatív lett. Igen, elvégeztük a 2. tesztet is, hála Istennek, hogy játékosok stáb mindenki negatív, a 2. is. Még van egy tesztünk, amikor jönnek ki a játékosok a karanténból, ugye, hogy mondják, hiszen izolálva vannak egy hotelba, 4-es csoportokba végzik az edzésprogramot. Várjuk a június 1-ét, hiszen azt mondták, hogy akkor megengedik, hogy csoportoslag végezzük az edzéseket. Hozzátette, mindez komoly anyagi terhet ró a klubra, ezért is nagyon várják már a bajnokság újrakezdését, bízva abban, hogy minden rendben zajlik majd. A mérkőzéseket megfeszített ritmusban heti 2 mérkőzéssel játsszák majd, és minden mérkőzés előtt tesztelni fogják a játékosokat.